Most meglátogatjuk itt a kendii fogtemplomot. Itt van a bejárat, itt lehet bemenni külön a férfiaknak és külön a nőknek. És elvileg ez a fog név, ez nem valami külföldi szó, hanem ez a magyar fordítás. Tehát konkrétan Buddha szemfogát őrzik itt ebben a templomban. Erről kapta a nevét, legalábbis hát magyarra lefordítva a nevét. És ezt fogjuk most egy kicsit megnézni, hogy mi van oda benne. A buddhista templomoktól korán sem szokatlan módon most sem egyetlen épülettel találkozunk. A hivatalos nevén Szent Fogerekje temploma a korábbi Kendi királyság palota komplexumának területén áll, mellette több különböző funkciójú épülettel. Elsőként a vizes árkot határoló fehér kerítést és a jellegzetes oktogon épületet látjuk, majd a főbejárathoz sétálva azon keresztül juthatunk közelebb magához a benti központi templomhoz. A kis hídon áthaladva balra látjuk majd a virágárusokat, akik többek között lótuszvirágokat helyeztek ki az asztalra. Ha valaki nem hozott magával, itt még vehet olyan virágot, amit később a templomban elhelyezhet. Természetesen ennek a templomnak a területére sem lehet cipőben és térd alatt érő nadrágban belépni, úgyhogy nem szokatlan a derekukra kötött kendőket, sálakat vagy akár szoknyákat viselő férfiak látványa sem. Az előttem látható kis átjárót pedig állítólag azért építették ilyen alacsonyra, hogy a vendégek akaratlanul is fejet hajtsanak a belépés során. A komplexum területén aztán különböző épületeket, különleges szabadtéri és tetővel fedett részeket is látunk a különböző szertartásokhoz, köztük pedig kis sétálóutakon közlekedhetünk. Elsőként a Raja nevű elefánt kis múzeumába nézek be, ő volt Ázsia leghíresebb elefántja, és közel 40 éven át hordozta körbe a Szent Fogat az ünnepek alkalmával Kendi utcáin. A 80-as években halál előtt pár évvel nemzeti kincsnek is nyilvánították őt. Aztán már egy nyitottabb üvegfalú kis épületet is találunk a területen, ahol az ide látogatók gyertyákat gyújthatnak. Sőt, az épületen áthaladva az elkerített rész végén felállított kis tető alatt a szabad levegőn füstölőket is elhelyezhetnek. A templomban az agyarakkal jelölt és elfűgönyözött kisterem előtt találjuk a napi rituálék fő helyszínét. Odabent a látogatóktól elzárt részen tartják Buddha szemfogát 7 drágakővel díszített, aranyból készült kis stupa alatt. A szerzetesek naponta 3-szor végeznek szentfog ceremóniát, és minden szerdán szentelt vízben is megmossák a fogat. A lenti kőterem fölé épített fagalériára a terem végeiben található lépcsőkön jutunk fel. A lépcsőn és itt fönt a falak mentén is végig hívőket látunk, kezükben többnyire virágokkal és szirmokkal. A galérián aztán egy hosszú asztalról még további virágokat is lehet válogatni, illetve vannak, akik folyamatosan rendezgetik, hozzák viszik a virágokat és virágszirmokat. Nem csupán a galéria padlója, de a falai és a tetőszerkezete is fából épült. Velem szemben pedig a korlát túloldalán a fogterem tetejét láthatjátok. Gyertyákkal idebent már nem találkozunk, itt a látogatók virágokat helyeznek el mindenhova, a gyertyákat és a füstölőket pedig meghagyják a kinti részeken. Visszatérve a földszintre, fönt láthatjátok a galéria fapadlózatát alulnézetből, balra pedig a termet, ahol a szemfogat őrzik, felette az arany baldahinnal. Érdekes, hogy a kültéri és beltéri részek kombinálódnak, félig meddig már szabad ég alatt sétálunk tovább az Új Palota nevű épületrész felé. A templom hátuljában lévő márványteremben több mint 20 festményből álló sorozat mutatja be a Szent Fog történetét. A helység egyik végében pedig egy arany Buddha szentély is áll, előtte vörös szőnyeggel 2 oldalt elefántagyaros díszítéssel. A hófehér plafon közelében pedig minden egyes oszlop tetején arany kis elefántokat találunk. A templomból kivezető kis folyosókon a falak mellett a plafon is gazdagon díszített, hol aranyszínnel, hol pedig már kékesebb árnyalatokkal is kombinálva a dolgot. Mindeközben meglepő módon jelentős szembeforgalommal is találkozunk, hogy a tömegek virággal a kezükben haladnak a templom belseje felé.
Én pedig újabb izgalmas kulturális és természeti kincsek után nézek itt Srí Lankán. Tarts velem legközelebb is, amikor testközelben találkozunk majd ázsiai elefántokkal.